Arany János Toldi másodikének. Így vesződék Miklós nyers, haragos búban, de van drága dolog otthon nagyfaluban. Tán kigyúlt a ház is, úgy füstöl a kémény, nagy kolonc köszönget a kút, mél a gémén. A malac nép síri, borjú, bárány, béget, apró marhanyáj közt van szörnyű ítélet. Fehér cserét közt a beteg se lomha, holmi kis vásárnál népesebb a konyha. Egy cseléd vizet visz félakós bögrében, mely ha forra tüzön s nem fér a bőrében, akkor a baromfi gyorsan belemártja, tollait letörli, bocskorát lerántja. Van ki a kis bárányt fél tízadástól, s bundáját lerántja, mégpedig írhástól. Más a vékony pénzű nyulat szalonnázza, hogy csöpögjön zsírtól, ösztövér csontváza. Másik a malacot láng felett hintálja, szőrit késfokával bőrig borotfálja. Bort tesz csobolyóban, az kecske tömlőben, kenyeret hozamaz bükkfa teknőben. Mit jelent e hű hógyászos özvegyházban, hol a dínom-dánom régen volt szokásban? Toldi Lőrincnének most van a torja, vagy menyegzőjének hozta így a sorja? Tá megunta gyászos özvegységét, ágyát, s másnak adta élete fonnyadó virágát? Nincs halotti tora Toldi Lőrincnének, napja sem derült fel új menyegzőjének. Másért sütnek, főznek, másért lakomáznak. György van itthon, első szülötte a háznak. Toldi György nagyúr volt, sok becses marhája, kincse volt temérdek, s arra büszke mája. Sok nemes vitéze, fegyveres szolgája, sok nyerítő méne, nagy sereg kutyája. Látogatni jött most 40 magával, renyhes sáska népnek pusztító fajával, és a kézhaszonnak egy felét fölenni, másik felét magának tarsolyába tenni. György az édesanyját hidegen köszönté, bár ez a lelkét is majd elébe önté. Hát a másik, hol van? Fanyalogva kérdi. Senki sem hinné, hogy kedves öccsét érti. Szénát hord szegényke, künn a béresekkel, hivatom, de György úr ezt rikoltja. Nem kell! Nem kell, és a két szó úgy esik anyjának, mintha a szívébe nagy kést mártanának. Nem kell, ím azonban kelletlen, hívatlan a fiú betoppan, szíve égő katlan. Belsejét még most is fúrja és faragja szégyenítő búja, búsító haragja. Mégis, mind a mellett mi Isten csodája, egy zokszót sem ejt ki Toldi Györgyre szája. Lelke gyűlölségén erőt vesz valami. Nem tudom én azt kimondani. Amint látja Györgyöt hirtelen, váratlan, karja ölelésre nyílik akaratlan. De az eltaszítja testvérét magától, gőgösen fordul el jó atyafiától. A szegény anyának könytorú szemébe, kőszívű fiának sírva lép elébe. Reszkető ajakkal keze fejét gyúrván, ott reménykedik, de György korholja durván. Úgy, anyám, kecsegtesd ölbeli ebedet, olyat fúvó széltül drága gyermekedet. Már csak tejbe, vajba, mit se kímélj tőle, majd derék fajankó válik úgy belőle. Most van a dandárja réten a munkának, de foga nem fűlik ahhoz gazdának, mint kopó, megérzi a zsíros ebédet, s tőggyel heggyel összehagyja a cselédet. Így sirattad mindig, én, ha mondtam néha, nem válik belőle semmi, csak nagy léha, hogy parasztnak is rossz. Lebzsel, kész akarva, noha bírna dolgot, mert erős, mint a marha. Most teheted ablakba húsa és kövére, szépen nő naponként anyja örömére. Szól a György, s kitoldá a szót egy kacajjal, melyre Miklós felbúg, tompa, hosszú jajjal. Átok és hazugság minden ige szádban, egy betű való sincs Toldi György a vádban. Jól tudom, mi lappang bokrodnak megette,
úgy szeresse Isten, ahogy engemet te. Rossz vagyok parasztnak, rossz vagyok vitéznek, béresek közt is től, cudar, csihésnek. For epét, hogy más is márt veled egy tálba, vesztenél, ha tudnál, egy vízes kanálba. Azért, hogy senkinek láb alatt ne legyek, nem bánom én, igen, akár ma elmegyek, 100 mérföld a világ, erre is, arra is. Nem bánom én, igen, elmegyek én ma is. De ami az enyém, azt elviszem innen. Add ki, bátyja, tüstént, ami engem illet. Add ki a jussomat, pénzt, paripát, fegyvert. Azon túl az Isten áldjon minden embert. Itt a juskölök. Nem mondd, hogy ki nem adtam. György kiált, és arcul csapja, szint úgy csattan. Toldi Miklósnak sincs ám galambepéje, bosszúállás lelke költözik beléje. Szeme, mint az acél, a szikrát úgy hányja, ütni készül ökle csontos buzogánya. György ijedve hátrál, oda van egészen, e csapás utolsó szélütése lészen. S Györgyöt e csapással hűs verembe tennék, Isten kenyeréből hol többé nem ennék, hol mint egy repett csontdeszka közé kötve, ítélek napig sem forradozna össze. De midőn az öccse éppen megrohanja, elsikoltja magát, s közéjük fut anyja. Testével takarja Györgyöt, és úgy védi. Pedig nem is Györgyöt, hanem Miklóst félti. Most a szörnyű gyermek karját elereszté, fejét és szemeit búsan lefüggeszté. Mintha most ocsúdnék forró, hideg lázból, tántorogva ment ki az apai házból. Méne elbúsulva, némán haragjában, és leült az udvar távolabb zugában. Ott fejét a térdén tenyerébe hajtá, s zokogott magában, de senki sem hallá.